Prototaxites. A prototaxites egy rejtélyes, kihalt ősi élőlény, amely a földtörténeti óidő paleozoikum végén, nagyjából 420-375 millió évvel ezelőtt a Devon-korban élt a szárazföldeken. Ezek az organizmusok óriási, hengeres törzseket alkottak, amelyek akár 8 méter magasra és 1 méter átmérőjűre is megnőhettek, és a korabeli szárazföld legnagyobb élőlényei közé tartoztak. Rendszertani besorolás és kutatás történet. A prototaxites rendszerint hovatartozása több mint 180 éve vita tárgya. Korábban növénynek, algának vagy gombának gondolták, mivel belső szerkezete csöves, és a lebontó életmódra utaló jeleket is mutatott. Egy 2007-es kémiai vizsgálat alapján sokáig gombafajnak vélték, de a legújabb kutatások szerint a prototaxites nem tartozik sem gombák, sem növények, sem állatok, sem prototiszták közé. Tehát semmilyen olyan élőlényben nem sorolható, ami általunk ismert. Tehát nem élőlény. Vagy mi tudjuk rosszul. A skóciai Rhine lelőhelyen talált prototaxites tahiti faj elemzése kimutatta, hogy bár csövekből épül fel, ezek a szerveződése alapvetően eltér a gombákétól, és hiányzik belőlük a gombák sejtfalára jellemző kitin. Ehelyett a növények törzsében és kérgében található ligninenhez hasonló anyagokat tartalmaznak. Tudományos jelentőség. A legújabb eredmények alapján a prototaxites az élet egy korábban ismeretlen, mára kihalt ágát képviselhette, amely teljesen elkülönül a mai élőlénycsoportoktól. Gombák, növények, állatok, prototiszták. Ez azt jelenti, hogy a prototaxites egy olyan többsejtű szárazföldi organizmus volt, amely nem sorolható be az ismert élőlények csoportjainak egyikébe sem. Összefoglalás. Kora 420-tól 375 millió évvel ezelőtt, Devon korszak. Mérete akár 8 méter magas, 1 méter átmérőjű törzsek. Felépítés. Csöves szerkezet, de nem gomba, nem növény és nem állat. Kémiai összetétel. Ligninszerű anyagok kitin nélkül. Jelentőség, az ismert földi élet egyik legrejtélyesebb, mára kihalt ága lehetett. Prototaxites tehát egy óriási, ősi, szárazföldi organizmus, amelynek pontos rendszertani helyzete máig nem tisztázott, és legújabb kutatások szerint az ismert élőlénycsoportoktól teljesen elkülönülő, kihalt vonalat képviselhet. Elmélet. Ha a Földön találunk olyan élőlényt, ami nem sorolható be egy élőlénycsoportba se, és elvileg nem is létezhet a tudomány szerint, akkor miért gondoljuk, hogy más ismeretlen bolygókon nem lehet általunk is ismert életforma fajták, és csak kizárólag olyan életformák lehetnek más bolygókon, amiket mi ismerünk. Na pont erre a példa, hogy saját bolygónkon is van, vagy vannak olyan életformák, amik nem lehetnének, és ezeket a tudomány által nem is értelmezhetőek. Ezt a fajt azért kénytelen tudomány elismerni, mert borzasztóan sok a lelet, hogy már értelmetlen letagadni. Más szóval kezelni kell a helyzetet. Több ilyen életforma régészeti maradványai vannak, de a számuk olyan csekély, hogy népiesen szólva a szőnyeg alá lehet söpörni. Prototaxites kiindulva a világmindenség nyüzsöghet az ismeretlen, általunk nem is élőlénynek besorolt életformáktól. Így a lakható zóna elnevezés is értelmetlen, mert ezen lények általunk teljesen lehetetlen életkörülmények között érzik jól magukat.
Ne felejtsük el, hogy a földbolygó légköre az ősidőkben metán alapú volt, és semennyi mennyiségben nem volt oxigén jelen a légkörben. Így a metán alapú légkör több mint 1 milliárd éven át jelen volt, és akkor is volt rajta általunk nem elfogadott élet. Más bolygón bármi lehetséges, főleg olyan, amit mi el se tudunk képzelni. Egy szóval, hogy mit jelent az élet, ki tudja. Mi emberek, az biztos, hogy nem tudjuk. Nem is értjük, és nem is tudjuk értelmezni. Sőt, el is zárkozunk attól, hogy megismerjük, talán megtudjuk. Köszönöm figyelmeteket, kommentelni a videó alatt tudtok. Örömmel várom a kommentjeiteket. Sziasztok!